Szóval itt vagyunk első nap a DTC-ben, így január után, most ez a második felmérés. Vagyunk egy nagyon szép, gyönyörű festői környezetben, délután szeretnénk vízre szállni, itt van egy nagyon szép hegyító, de még nem tudjuk, hogy a körülmények engedik el. Kis malőr történt itt a tesztelés során, egy nagy akarásnak nyögésett a vége, és kihoztuk ezt az ergométert, kajakergométert, csak sajnos nem olyan a mérője, mint az evezőpadnak. Itt 3 percet tovább csináltam, viszont már azt hiszem az előző etapnál már értékelhető adatokat tudtak bevinni a gépbe, úgyhogy elvileg azt már nem kellett volna megcsinálni, csak hát jó erőbe éreztem magam, mondom, hogy nekiesek még annak az utolsó 3 percnek. Ma egy futás felméréssel folytattuk a mai reggelt. Én úgy érzem, hogy jobban sikerült ez a felmérés, mint múltkor. Most elég jó éreztem magam, és nem ment fel a pulzusom akkorára sem, mint azt hiszem múltkor. Aztán egy 20 perces ilyen bicikli követte ezt a terhelést, egy levezető biciklizés. Itt általában minden edzés után, vagy minden terhelés után szoktunk csinálni egy 20 perces biciklizést, amely kihagyja a savasodást, a salakanyagokat a szervezetből. Majd egy kisebb pihenő után frisbeeztünk, a kulesztal tornasoztunk, utána következett a pszichológiai teszt. Romi azt állapította meg ránézésre, hogy sokkal jobban nézek ki, mint múltkor, ami nem külsőre, hanem így lelki állapotom, hogy sokkal jobban látszik, hogy mosolygok, felszabadultabb vagyok, sokkal jobban vagyok. És hát el is mondtuk az eredményeket, hogy az edzések is sokkal jobban mennek. Ő is látta rajtam, hogy jó vagyok, ugye nem is kellett semmilyen tesztet végeznünk. És hát kihangsúlyozta, hogy 2 edzés között 40 percet aludni, nem 3 órát. De tegnap sikerült egy 3 órát horkantanom. De hát tényleg olyan jó környezetben, meg olyan jó helyen vagyunk, friss levegőben, hogy teljesen elnyomott a jó kis hegyi levegő. Itt aztán tényleg az ember fel tud töltődni energiával. A mai reggelt egy laborvizsgálattal kezdtük éjgyomorra, aztán utána egy erőfelmérés volt. Ez azt jelenti, hogy egy gépbe kellett beállni, ahol különböző súlyokat, nehézségű súlyokat raktunk a gépre, és ilyen kitöréseket kellett csinálni. We have a great performance. We have a big improvement that shows us that the work on the water must work. And the last test what we have done is the power test, which gives us a little bit information about the power of his leg structure. I think the main focus should also on the upper body, and that is working right now. And with running and the power test for the legs is on the same level right now, and that looks fine. Én nagyon bízom a Gáborban, jó állapotban van, sokkal jobb állapotban van, mint tavaly ilyenkor. Szerintem nagyon nagy esélyük van a Kamera Zolival, hogy ezt a 1000 páros versenyt május közepén ezt megoldják, megnyerjék. Pont ezek a tesztek, felmérések nagyon jó visszajelzést mutatnak nekem, hogy tényleg jó úton járok, és ha ezt folytatom tovább, amit elkezdtem ilyen lelkesedéssel, lemondásokkal, odafigyeléssel, akkor tényleg a végén örülhetünk.